A köztársasági elnököt a Városháza előtti téren dr. Gyimesi Endre polgármester, valamint Kárászné dr. Ácz Lidia és Szalai Péter alpolgármesterek fogadták. A hivatalban néhány perces kötetlen beszélgetésre nyílt alkalma a város vezetőinek, majd újra a széles nyilvánosság előtt folytatódott az államfő programja. A dísztéren több száz diák részvételével zajlott a végzős középiskolások polgáravató ünnepsége, melyen dr. Gyimesi Endre köszöntőjét követően Göncz Árpád lépett a mikrofonhoz. A köztársasági elnök többek közt hangsúlyozta, hogy ez a nap, a polgárávállás, a diákok számára nem jelent nehezen átléphető határt. Sokan érezték már a hétköznapok gondjait, s mialatt boldogulásukat keresik, gondoljanak azokra is, akik nem részesültek kellő szeretetben, fogyatékosok vagy intézetek neveltjei. A szabadság ténye ennek a generációnak nem újdonság, ám a szabadság önmagában még nem ad boldogságot, olyan lehetőség, amivel élni kell. Útravalóként pedig a következő gondolatokkal búcsúzott a diákoktól az államelnök. Bárhova vet az élet, ezt a várost, Zala dombjait soha ne felejtsétek el, itt vannak a gyökereitek, ezt jó, ha tudjátok, és a gyökereiteket ne próbáljátok innen kitépni. Vagy ide jöztök vissza, vagy nem ide jöztök vissza. Lehet, hogy az Isten messzire vett benneteket, de soha ne felejtsétek el, ne felejtsétek el ezeket az éveket, ne felejtsétek el fiatal koraitok társait, ne felejtsétek el a várost, ne felejtsétek el az országot, ne felejtsétek el a barátaitokat, és ne felejtsétek el azt a 750 évet, amelyik ezt a várost dajkálta, felnövelte rengeteg viszontagság árán, rengeteg nehézség, esetenként véráldozat árán. Ezt adnám nektek a mai nap az idősebb ember jogán, és nem az államelnökség jogán, útravalóul a most következő és a halálotokig eltelő évekre. Köszönöm szépen, hogy meghallgattatok. A polgáravató helyszínéről Göncz Árpád útja a Széchenyi téri közgyűlési díszterembe vezetett. Vállalatvezetők, intézményigazgatók és politikusok körében vett részt azon a kerekasztal beszélgetésen, melynek témája a munkaerőpiac és a szakképzés összehangolása volt. Több hozzászóló is kitért az oktatás és a képzés nehézségeire, az anyagi források hiányára, valamint a piac kiszámíthatatlanságára. A köztársasági elnök azonban nem kínált tálcán megoldást, sőt a legrosszabb helyzetben lévő fiatalokra kívánta felhívni a figyelmet. Nagyon jól tudjátok, hogy egy állami gondozott élete javarészt attól függ, hogy hány intézetben volt és mikor került be. Jelen pillanatban 18 éves korában valóban kiesik az Isten tenyeréből a gyerek, mert azt hiszem most 60 vagy 80 ezeres indulási, életkezdési költséggel megy neki, ami két havi lakbért, alvéletben lakbért jelent. A szociális lakásépítés gyakorlatilag az országban megszűnt, minimális. Ami van, az is olyan, hogy helyreállítani nehéz. Amit az állami gondozottok intézetekben tanítanak, az a legprimitívebb és most a legkevésbé igényel szakmák, a hegesztétől kezdve a szobafesténkesen keresztül a vasbetonszerelésig. Majdnem minden intézetben vannak olyan gyerekek, akik kiemelkedően tehetségesek. És ezek viszont éppen mert távol vannak várostól, nem jutnak hozzá például kulturális oktatáshoz. Én azt kérném, hogy amennyire a lehetőségeiteket megengedi, gondoljatok ezekre az intézetekre, vegyétek fel velük a kapcsolatokat, és segítsetek be ebben, mert később úgyis szociális költségként, ha nem tudjátok megvenni, vissza fogom városra hárulni. A kerekasztal beszélgetés zárásaként dr. Gyimesi Endre a város nevében ajándékot nyújtott át Göncz Árpádnak. Szeretném elnök úrnak ajándékozni városom történetét bemutató tanulmánykötetet, amely igyekszik fehér foltokat eltüntetni, és még inkább a szülőföldhöz való kötődést erősíteni. Szeretném átnyújtani a Legerszeg város történetéről szóló képeskönyvet, az elmúlt egy évszázad képeit a 60-as évekig, és szeretném átnyújtani a város jelenlegi állapotát tükröző szép képeskönyvet, albumot, és emellett emlékül, miután
ennek az épületnek a zajában a levéltár raktárai mélyén bizonyára meghúzódik és előkereshető lesz a Münz család oklevele. Ezzel most nem készültünk, ebben az oklevelben. Ne csináljátok, mert gondolt a hiteles másolat a bírtakonyával. Zalavár megye pecsétje az bizonyára rajta van az oklevélen. Én szeretném átnyújtani elnök úr számára Zalaegerszeg város pecsétjét, és őszintén remélem, hogy jó emlékezetében bennünket megőriz, hadd mutassam fel Zalaegerszeg város pecsétjét, amelynek első példánya elnök úr. Az elnöki látogatás záró sajtótájékoztatón Göncz Árpád arról is beszélt, hogy a Zalaegerszeghez hasonló nagyságrendű településeknek milyen szerepük van az életben. Hát nézd, valahol az emberi mérethez az szükséges egy településen, hogy át tudja tekinteni a közállapotát és ellenőrizni tudja, és tisztában legyen azzal, hogyha szomszéd utcában, vagy pedig a szomszédházban Kovács Mári néni eltört a lábát, akkor nem tud magának levest főzni, tehát legyen valaki, oda megy. No, ezt már egy San Paolo-i néretű városban nehéz megcsinálni, mert ez Chicagóra és a fejlődő New Yorkra jobban hasonlít, mint Zalaegerszegre. De ha választanom kettővel kellene a kettő között, hogy hol lakjak. San Paolo gyönyörű, de nem mosolyog. Zalaegerszeg mosolyog. Na most azon kívül van egy emberi és áttekinthető vonzás körzete. A mi jövőnket, a közvetlen jövőnket az elkövetkezendő 15 évben az fogja meghatározni, hogy azokat a kisebb településeket, amelyek 12 kilométeres sugarú körben ki tudnak, mondjuk hatnak a környezetükre, hogy kifejlesztjük-e, és ezzel a falunak vagy a vidéknek a lakosság megtartó képességét meg tudjuk őrizni. Lakóhelyek vertikumában, ami egész évben kiadja az országot, én a legfontosabb elemnek, a körülbelül Zalaegerszeg nagyságú, nagy, Kőszeg nagyságú, ha akarom ezt mondani, kisváros, hogy is nevezem, mert ez a motor. Ez a motor és ez az élet. Ez az a sejt, amelyik élet képes önmagában.